Sziasztok, Schubert Norbert vagyok. Kövér kisfiúként kezdtem, és 8 éve foglalkozom fitnesszel. Engem pedig Tóháti Ildikónak hívnak. Azért vagyunk itt ketten, mert Ildikó tanítványom, és nagyon nagy büszkeségem, hiszen ő lett 1998 Miss Zsaru fitnesse. Ő tavaly 1 éve nagyon súlyos motorbalesetet szenvedett, és nem volt remény a felépülésére. De hát hál' Isten vannak csodák, és fél év nagyon kemény edzéssel, fogatos terheléssel, és helyes táplálkozással elérte a sikert. Mi ez a helyes táplálkozás? A helyes táplálkozásnál az a fontos, hogy szénhidrátot csak délelőtt vigyünk be a szervezetünkbe, fehérjét pedig délután. És mi a fehérje, mi a szénhidrát, hiszen ezt nem tudja mindenki. Szénhidrát a cukor, a csokoládé, a fagylalt, fehérje pedig a húsok és a tejtermékek. Akkor hogy néz ki egy mozogni vágyó ember napja? A nap kezdődhet akár kakaós csigával is, de délután már csak naturhúsokat fogyasszunk. És aszkétának kell lenni? Nem kell aszkétának lenni, nem kell megtagadnunk magunktól semmi jót, csak a helyes felosztása fontos. De a siker 80%-a a táplálkozás, és 20%-a az edzés. Ezt akár írásba is adom. Nem lehet meg egyik a másik nélkül, úgyhogy kérlek edz, és figyelj arra, hogy mit eszel. Mert amit eszel, ugye, az te leszel. Hú, ez nagyon jól rimmelt. Végezetül, ha még eddig nem edzettél, akkor kérd ki házi orvosod tanácsát, mert ez nagyon-nagyon fontos az egészséged szempontjából. Szeretném megköszönni szponzoraimnak a támogatást, Jessica-nak a nagyon-nagyon jó minőségű aerobik ruhákat, az SPQR-nek kis ezőszínű Fiat Bravo-t, amivel gyorsan repkedtünk a forgatás helyszínére, és a Zsaru magazinnak azt, hogy 2 hetente közzéteszi az írásainkat, amivel elmondjuk, hogy mindig aktuálisan, hogy tudsz jobban enni, jobban táplálkozni, helyesebben, és nagyon jó kis gyakorlatokat fogunk neked mutatni. Jó edzést! Sziasztok! Sziasztok! Na mozgás! Húzzunk bele! Semmi más, csak egy kis helybejárás. A fontos az, hogy már a lépkedéstől is át lehet melegedni. Na persze, csak akkor, hogyha jó magas emel a térded, jó? Évezd a zenét, levegővétel, gyere! Beszív és kifúj. És még. Ez az. Na még 2. Gyere, gyere. Jön az utolsó. Figyelj. Megítjük a nyakunkat. Fejdöntés lassan. 1 és föl. 2. Azaz. 3. Még 4-et, jó? És 4. 3. Lábat ne felejtsd el. 2. Döntjük oldalra. És 1. És vissza, és másik, és vissza. Ez az. Ugyanez elforgatva oldalra, és oda. Másik. Hát ettől még nem fáradunk el, ugye? Oké, oda takar, és húz. Húz. Mintha súlyzóznánk, koncentrálj az izmodra, feszítsd meg. Ez az, jó vagy? És még. Gyerünk, Ágica, gyerünk, gyerünk. Hú, még a hasak is feszülnek. Oké, előttoljuk a karunkat, és hopp. És most érezzük a válizomnak az első részét és a mellizmokat. Na még egyszer, gyere! Azt ünnepi a dal, hogy move! Tehát mozdulj! Figyelj, kizár a könyök! Érjen össze! Legalább nem látnak a nézők. Hú! És még? Azaz. Még 8-at. Ijesztően melegszik a vállad. Melegszik? Na legyen igen? Oké, megáll a kéz nyitva, és döntjük. Azaz. A felső kar így fordul. És még. Az emeld a lábot közben. Hogy menjen fel a pulzusunk, jó? Nagyon jó. Oké, figyelj, elől a kéz keresztbe. Másik. És hogyha közelben van a súlyzó, akkor ragadjuk meg. Mindig helyben vagyunk. Figyelj! Súlyzóval. És 1, 2, 3, 4, 5, 6, még 8-at, jó? Hagyd szokjuk. Meg ne rázd magad, akkor hát mozdulj, amekkorát jól esik. 5, 6, na mi a következő? Előre. És 1, 2, 3. Gyerünk, tapos, tapos. Van még 8. Van még 8. És 8, 7, 6. Fáradt vagy? Ugye nem? 3, 2. Összér a könyök. 2, 3. És most már elfáradtam. 5, 6, 7. Higgyétek el, ez még súlyzó nélkül is fárasztó.
Gyerünk, gyerünk. 5, 6, utolsó gyakorlat. És fordítjuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és még 8. 8, 7, 6, 4. Ez idő meddig fog tartani. Oké, csak 8-at lentről kezdve, és 1, 2, felezzük a mennyiséget. 5, 6, 7, előre. És 1, 2, 3, 4, sokkal meg kevesebb van már, ugye? 3, 2, könnyek összeér. Gyerünk, Ildikém. Azaz, és 5, 6, 7, és döntjük. 1, 2, hát legyen még egy 4-es. Belefér, ugye? Még egy 4-es belefér. Lentről kezdjük. És 1, 2, 3, és elő. És 5, gyerünk, gyerünk. Ki fogod most már bírni? És jön. Hopp, hopp. És dönt. 5, 6, 7, letesszük a súlyzót magunk mellé. Rázd le a kezed. Hú. Elő keresztbe. Lejjebb egy kicsit. Másik. Azaz. És lent. Nyitjuk a lábat oldalra. Lazán. Lazán. Van még 2 percünk, hogy átmegítsünk. Dobod a kezed előre. Ez az. Hiszen még ez is aerobik. Nagyon jó. Oké, párosat. Lazán. Ellazul a vállad. És 5, 6, oldalt fordulunk, zárjuk a lábat, és vissza. Még 2. Azaz. Hiszen melegítünk, és megállunk. Letol egy kicsit a válli, óvatosan nem kell nagyon megfeszíteni. Húzd ki a hátad. Elő a csípő, lenne a váll. Itt feszül. Nagyon jó. Hátul a súly, halljunk előre. És följössz. Azaz. És zár a láb. Azaz, könnyedén. Gyere még 4-et. Azt énekli a szám, hogy azt énekli, hogy I wanna dance, hogy táncolni akarok? De jó lenne, zárjuk oldalra. És 4, és 3, és 2, és megállunk. Letold a párhuzamosan, ez az. Ildikén párhuzamos lábbal, nagyon jó. Tartod. Jó van. Jön a csípő előre, föl. Tartod, lenyom a váll. Hátul a súly, és hajolunk előre. Mindig a hajtott lábon támaszkodsz, mert ez elég furcsa lenne, nem? Ez fájna. És följössz. Középen megnyújtózol, azaz jó. Tehát támaszkodsz, egyes háttal lejössz. És görbe háttal föl. Ez az. Megnyújtózol. És még egyszer le. És följössz. És helybejárás, gyere! Úgy érzem, most már bennünk van az energia. Teljesen fel vagyunk töltődve. Úgyhogy csak így tovább. Gyere! Itt a zene tempója. Ég fel a járást. Kicsit táncoljunk, kijöhet a zenét, emeld a lábad. Hogy lesz ebből biceps? Meglátod. Nyitás oldalra, bal oldalra, és ez lesz ma a legnehezebb lépés. Ezt mindenki ismeri már gyerekkorából a néptánc szakkörből, ugye? A karunk az áll a mozgásra. Nagyon visz a zene. Figyelj, nyújt a kéz, és húzod. Feszítjük a bicepsünket. Nem az lényeg, hogy felemeld az alkarod, az a lényeg, hogy feszíts. Mutassak a nézőknek a bicepszedet. Forever. Azaz. 5, 6, kifordul a kar oldalra. És ezt láttam még annak idején Hajós Alfrédtől, az erőművésztől. Talán még Alfonzó is így csinálta, nem? És még könnyedén 5, 6, 7, elő párhuzamosan. Ez a úgynevezett kalapás, mint a kalapás úgy fogod. 6, 7, még 8-at, és 8, 7, jól ülj bele a lépésbe. Azaz. Figyelj, látod karsere? Ezt pedig a Hills csináltam, a Men in Blackben, nem? És még, gyere, 8, 7, azt hiszem most már jött a biceps terhelés, ugye? Ott a hamutás, ott a súlyzó, fölvesszük, gyere! És nyitunk! Figyelj! Húzod! Azaz!
Kapd el ritmusban. Ha nem megy nyitással, menj helybejárással is, jó? Még 8-at. 8, 7, 6, 5, hajrá Kati! 3, oldalsó, hajós Alfred! Ez az! Messze a biceps! De van még 8, ugye? Még 8-at? 8. Ha időnként elszámolom magam, ne ijedj meg, matekból megbuktam. Jön a kalapács, és le. Azaz. Még. 5, 6, utolsó 8-al. Látom, már lazsálni akarsz. Nem, ráér még az a pagyi később. Figyelj, most nem látod? Mozog. Jó hírem van 4 köreből. Tovább húzod, még. Ez az. Nagyon visszazene. Azaz. Oké, kezdjük előről. 8-at, és 1, 2, nem 16, csak 8, 5, 6, 7 hajós Alfred, és 1, 2, 3, 4, 5, jön a kalapács, ugye? A palpuró, és 1, zárd le a könyököd a csípődhöz, a rendes csonthoz, 5, 6, 7, jön a váltó. Az a Will Smith. És még? Na még egy kicsit. Kezd el feszülni? Na akkor most tanul neki igazán. Jó, mind a kettő a jobb kézbe. Letámaszkodsz, és húzod. Azaz. Nagyon jó. Még kemény 3 perc, bicepset kell kibírni. Azaz. Oké, magad elé veszed. És kalapácszerűen húzod. Dolgozna a bicepset. És még 4-et, jó? Mutass a Kati a bicepsedet. Edzéségre ki fog nőni. Oké, kifordul és kicsi. Alsó szekcióba, gyerünk. Kijönnek a derek. Még. Azaz. Ha már ridom nincs, legalább ér legyen, nem? És 5, 6, 7, itt fönt. Hogy van kezed, Katisza? Hogy van? Fogjuk tudni délután zongorázni? Az operában, és még, most a búcsúzó, 6, 7, nyújtva lassan, és 1, és présel, és 3, elől, innen kívülről, és 1, 2, 3, gyere, rázd le, jó, 3, 2, 1, kifordul, és 20. Ha tudnám, mennyit csináltam, nem majd érezni fogom. Még 4-et, és 5, támaszkodj a téreden, hogy nehogy elessél, ha automasszík, abban is támaszkodhatsz. Kifordul, és azaz. Gyerünk! Ide, húzd magad elé a könyöködet. És még, azaz. Még nagyon jó, hát csak így kell helyesen csinálni. Ezért még rádunk 4-et. És 4, 3, 2, most az alsó szekció. És piciket. Nem szekció, hanem szekció. És még. Gyerünk. Húzd bele. Tehát jönnek a régen várt erek. Jönnek az erek, én innen megyek. És még. Felső szekció, gyere. Húzd. És 5, 6, még 8-at, hogy mutasd meg, nézd belőle. És 5, 6 jön a lassú, meg a pulszba, és 1. Feszítsd meg, hogy a persze nem biztos Schwarzenegger, csak formás. Magad elé. Tudod, mutatom Kati. 1, és 2, 3, oké, zár a láb, és nyit, és húzd. Imádom a kézi súlyzót. Oké, itt a vége, a súlyzós résznek. Leteszünk a súlyzót. Rázd le a kezed. Nyit, és elő. Nyit, és elő. Nyit, és elő. Ez az. Csak így tovább. Vegyük fel a helybejárást, a szokásos elemünket, és adjunk a zsírpárnáinknak, jó? Mindenki talán ifjúkorából, gyerekkorából, fiatalkorából tud twisztelni, úgyhogy ezt a lehetőséget kihasználjuk. És persze, ugrálni nem fogunk, jó? Akkor lányok, elkészültetek? Ez a kéz.
Zár a láb, és húz, húz. Vízszintesen kell érezzük a csípőnket. Nem kell teljesen lábújhegyre állni. Otthon kitűnő most egy apró szőnyeg alattunk. Húzd meg, azaz. Koncentrálj a csípődre, jó? Ne térdből fordítsd, és még. Azaz. Egész lefúrom magam a talajba nyakig. Fönn a kéz fej fölött. És behúz a könyök, a csípőt. Ez az, érezd. Érezd azt, hogy behúz. És be. Ez az még. 6. Elő simán 8-at. És 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és fönn. 1, 2, 3, hogy vagy Ildi? És 5, 6, elő 4-et, gyere! És 1, 2, jaj, már bírom, és fönn! És még. Jön az utolsó, elő. 1, 2, 3, és fönn. 5, 6, 7, perfekt, és oldal. Az a fontos, hogy a csípő nem mozoghat, merev a tért, és csak a felső testünk. Nagyon jó. Még azt úgy hívják a táncosok, hogy izoláció. Gyere! 5, 6, 7, na még 8-at, és 8, 7, adj neki, gyere mélyebben. 3, 2, fönn a bal kéz a fennél, lassan le, és 1, és föl. 2, aki erős, az csinálja súlyzóval, én inkább nem. És még. Azaz. Ne fordulj rá. Lemadunk kicsiket, és lent, 3, 4, 5, 6, 4, 8 lesz, jó? Gyere, és 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, nyújtott kéz, és azaz. Ez olyan, mintha integetni az anyukádnak. És 6, 7, na még 8-at. És 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, középen, és izoláció. Derekad hogy van? Jó? És még? Azaz. Gyere! 8, 7, 6, jön a másik oldal. 4, 3, megállsz, és 1, 2, 3, gyere! 4, 5, ez nagyon hasznos a kerti gyomlálásnál ez a gyakorlat, és még lent apró 8-at, és 1, úgyhogy már túlszegen gyomlálhatnak is, és még 6, 7, utolsó 8-at, és 8, 7, 6, 5, 4, 3, nyújtott a kéz, fönn, és aki nagyon erős, ez a karnyújtás fönn, már pótolja a súlyzódást. Utolsó 8-at, ha jól számolok, és 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, izoláció, és hopp! Emlékezzünk még a twistre, hogy ne kihűljünk. Gyere, zár a láb! És 8-at, 1, 2, 3, gyere, és 5, 6, 7, fönn, 8, 7, és most jön a pusztítás. Mi lenne, ha fölvennénk a súlyzót? Mehet? Gyere, legyünk föl! Tehát a nehéz tárgyat. Oda dől, és 1, gyere, 2, ezt otthon lehet csinálni egy tele nylon szatyorral is. Jó, oké, piciket lent, és 8, 7, 6, 5, 4, 3, még 8-at, ha jól emlékszem, és 8, 7, 6. Gyere! Ugye sose adod föl ott a tévé előtt, nyújtod a kéz, és ez a dupla súlyzó. Ez már a nagyon-nagyon haladóké. 5, 6, utolsó 8-at. Reméljük a nagyom is bírja, ugye? Tovább. 5, 6, 7, csere, súlyzót átveszed. 2, 3, és lassú. 2, látod, a másik oldalra is rámozdulok. 3. Ez az. Nagyon jó, mert az apró. És 1, 2, 3, már csak 1 perc van hátra. 5, 6, 7, utolsó 8. És 8, 7, 6, 5, 4, 3, ugye jön a kezünk. Gyere! Ildikém, bírod még? Ágica?
gyere. 6, utolsó 8-at, lehet, hogy megint elszámoltam magam. Sokszor meséltem, matekból megbuktam. És 5, 6, 7, súlyzó letesz. És izoláció. Átmegyünk vízbe. 2, 3, 1, 2, 3, fönt. 5, 6, 7, jó terpesz. És nyújtunk oldalra. Jaj, de jól esik. Ráfordul, behúzol, és föl. Másik oldal. Megnyújt, mint a jegenyefa. Ezt megéreztük. Terpeszünk széles, lábfejek kifelé néznek. Nagyon fontos, mert ha befelé néz, akkor a térdünk kifelé feszül, és az nagyon ártalmas. Tehát kifelé néz. Jó? Húzd ki magad, a karod lehet fönn a tarkodon, illetve a csípődön. Mit csináljuk inkább, jó? Lassan beleülünk, derékszögig. 1, és föl. 2, és kifújjuk a levegőt. Beszívd, és kifúj. Ez az még. Hogy érezzük? Katika már most elfáradt. És még. Csak még 8-at, jó? Megítésképpen. És 8, 7, azaz. 6, tetődik félre. 5, még 4-et. 4, 3, 2, és nem adunk. Jön a kicsi. És 1, 2. Legalább derékszögben, nem itt fönt ám, hanem lent. És még 8-at. És nem itt támaszkodunk, mert az leveszi az energiát, hanem itt vagy fönt. 5, 6, 7, belép hátra másik láb. És gyere, azaz. Nagyon jó. Érezd a mozdulat szépségét. Ugye milyen szép mozdulat? Menj a kicsi. Jön a kicsi. És 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, még 8-at. 8, 6, 5, 4, 3, középre lassú. És 8, 7, 6, 5, ajaj, szerintem holnap engem meg fogtok verni a TV2 épület előtt. És beleülünk. Kicsi, napilapok címnapján Norbit megfopozták az izomlázas nézők. Utolsó 8-at, és 8, 7, melyik láb fog most hátra lépni? Ez. 2, 3, és 8, 7, gyere, 6, 5, Kati azt mondja, nagyon fáj, 4, de ez a garantált hatás lényege. Még 3 percünk van hátra, bírd ki, kicsiket, és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, még 8-at, és 8, 7, 6, jó hírem van, egy új gyakorlat jön középen, 2, közép, és le, elfordul a sarok, és oda, visszafordít, és le, sarok fordít el, és bele. Kombináljuk a beülést a kitöréssel. Ez az. És még. Bírunk még 8-at, Kinga? Gyere. És 8, 7, 6, 5, nem a tért forog, a sarok forog, érzed? 4, 3, 2, ugyanez kicsibe. És 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, még 8-at, 8, 7, 6, még 2 perc van hátra, 3, 2, jó, oldalt fordulunk, nyújtat a láb, és behúz a lábfej, ez mozdulatlan, 1, azaz, 2, csipön a kéz, 3, vagy kapaszkodj egy székbe, ami otthon van, azaz, bírod ugye? Végfeszül tónusban, de 2x8 kicsi behúz, 1, 2, húzz be, Katica, és hopp, mint kis dance, még 8-at, és 8, 7, 6, mit érzel? 4, 3, oké, csere, lassú, 2, gyere, 3, aki terminátor otthon, kézi súlyzóval próbálja kombinálni a gyakorlatot, de nekünk nélküle is elég. Jön a kicsi, és 1, 2, 1 perc van hátra, 5, 6,
Ki fogod bírni még 8-at? Lehet közben imádkozni is. Gyere, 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 gyere. 5, 6, 7, középen, kicsi, és lent. Na milyen ez a ráadás? Megtel pumpáljuk vérrel, még. Oké, lassan zárva láb. Rázd le. Hú. Nagyon hatásos volt. Levegőben a kéz, behúz oldalt. Ha otthon van széket, tapaszkodj meg benne. Jaj, de jól esik. Másikat is nézzük meg. Gyere, gyere. Jaj, egyensúlyérzék próba. Megy ez is. Jó, gyere, mozduljunk, gyere. És rúg. Lazán. Azért ne fejj magasságba, Kinga mindig nagyon laza. Vegyünk levegőt egy kicsit. És kifúj. Ez az. Jó. Hát azt hiszem, hogy ezzel bírunk még tovább tornázni. Kezünkben a súlyzók. Nagyon fontos az állás. Zárjuk a térdet, talpakat, behajtjuk a térdet, egyenes a hát, kitol a fenék, mutasd meg, Ildi. Ez az. Jó, vissza. Ez a súlyzó. 3, és föl, és le. Azaz. Érezd a lapockáknál. Még. Nagyon jó. És húzod. Nagyon jó. Figyelj, még 8-at kérek szépen. Hogy tejtődjön vérrel minden izom, amit most formálunk. Még 4-et, és 4, 3, 2. Na most figyeljetek, megtartjuk fönn piciket. Fönn, nem sokan már. Érzed? Azaz. Gyerünk. És még. Itt a vége. 5, 6, 7, váltva. Egyik, másik. 20. Ez egész jól esik. Szinte pihented, nem? Vagy nem pihented? Még? Nekem még a lábam is feszül. Ez az. 5, 6, megint páros, kicsiket. Föl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, utolsó 8-at. Gyere. És 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, váltva, bal és jobb. Neked a jobb és bal. És már több kör nem lesz ebből. Úgyhogy lassan itt az idő, hogy egykezezzünk. 4, 3, 2. Jó, mind a kettő súly a bal kézbe. Támaszkodunk a lábon. 3, és fönn. Kicsiket, azaz. A kisúly fölfelé mutat. Piciket, azaz. És még, azaz. És 5, 6, még 8-at, gyere! Hogy érezd a lényeget. Na most kezd fájni, ugye? És 5, 6, 7, gyere másik oldal. Fönt, és adjál neki. Na most látsz engem. Gyere még. Szegény Kinga vakon csinálja. Gyerünk. Jó vagy? Légy szíves. Egy kis harci kedvet tegyél még magadba, hogy bírd. 3 perc van hátra. Utolsó 8-at. És 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jó, fölállunk. Szalkó mögött bal kézbe a súlyzó. És fönn, piciket. Azaz. Az a fontos, hogy a felkarod nem mozduljon el a fülettől. Nagyon érdemes erre koncentrálni, mert ha már elhúzod, akkor nem hatásos. Azaz. Gyere. Most itt formáljuk. Na persze csak annyit, amennyi a minimumhoz kell. Oké, leengeded, oldalt fordulsz, piciket és kicsiket föl. Mint hogyha fölfelé bevernénk ezt a plafonba. Ez az. Na még. Hajlássuk az izmodat, Kinga. Ez az. Aztán most kezd fájni, ugye? Mi van? Csak nem fáj. Kínzom a lányokat. 5, 6, 7. Megtartjuk fönt. Tartod. Aha. És leengeded. Csere, másik oldal fönt. Utolsó etap. És kicsikel, gyere! Fönt. Itt is figyelsz a felkarodra. Azaz. Hát, azok a nők, akik otthon tornáznak, azok úgy érzem, erős Amazonnál válnak. Emezen tornán. És még. Gyere! És 8, 7, 6,
5, melyik részünk Kinga? Csak nem oldalt. 3, egyből váltunk oldalra, és fönt, fönt, fönt. Ha rosszul csinálod, akkor így csinálod, hogy most én. Így nem szabad, hanem megtartod fönt, és ez az. Hát ez a helyes. Bírunk még 2008-at? Ezt a ritmusomat, de 1 perc van hátra. 1, 2, 3, 4. Szegény lánynak még mosolyognia is kell. Pedig hidd el, nekik ugyanúgy fáj, mint neked. 8, utolsó percben érkeztünk, mint neked. És 5, 6, 7. Megtartod fönt, és tart. Eljárja a vér. Jó hírem van, letesszük a súlyzót. És oldalt lépünk. Nagyon könnyedén lerázol a kezed. És így táncolunk. Figyelj! És 1, 2, H. 1, 2, H. 1, 2, H. 1, 2, H. És utolsó. Jó, nyitás. Hú, teljesen bekeményedtünk. Kived a kezed, és megállsz egy kicsit. Lemosod a kezed. Azaz, másik oldalt. Nagyon jó. Hát bízom benne, hogy mennyitől már teljesen megérezted, de bizony még nyújtanunk kell ezt az izomcsoportot. Befordod oldalra, meghúzod. Azaz. Másikat. Felkészülni. Figyelj. 3, 2, és lassan. 1, lábfej kifelé fordul. Azaz. Gyerünk, Katikám. Megkísérem én is végig csinálni. Oké, kicsiket fönt. És fönt, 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 fönt. Ez az, és 5, 6, 4, 8 van, ugye? Jobban mozgasd meg, Kinga. 8, 7, 6, 5, 4, 3, megállsz, behúz a térd oldalra, és 1, és hí. 2, nagyon szép. 3, derekad, jól van? És 5, Kati, derekad. Remélem neked is jól van derekad, figyelj. 2x8 kicsi, és 1, 2, 3, 4, nekem már most fáj a parizmom. Remélem neked is fáj, még 8-at, gyere! És 8, 7, 6, 5, 4, 3, zárjuk a két lábat, és emel, 1 hajlítva, 2, 3, tovább, 4, már fáj a tartó, mi? Gyerünk! Gyerünk! Ugye ez a lábad is fáj, az a fenék is. Kicsiket, fönn, és emel. Gyerünk, gyerünk, gondolj arra, hogy jövőre is lesz nyár, és csodás farizmod lesz. És még 8, 7, mit érzel? Ez az, 4, 3, 2, leengedett, odacsere. Átfordítjuk. Ez az, betámasz hátra, 3, és 1, 2, 3, 4. Úgy érzem, már nem sok idő van hátra. Azaz. És még. Most jön a kicsi. És fönn, fönn, fönn. Azaz. Kati, hányszor 8 volt? 1, ugye? Még egyszer 8, Kinga, gyere! És 8, Kinga, csak elégszögig emel. Azaz. Nem el túl magasra. 3, nagyon laza. Behúzzuk, és 1, 2, 3, 4, azaz, és 5. Úgy érzem, hogy már nem érzek semmit. És jönnek a kicsik, gyere! Ugyanilyen könnyű ezt kiszámolni? Azaz, gyere Kinga, gyere, gyere! 5, 6, 7, mint a beton. Értitek? Mint a beton. 3, 4, 5, 6, 7, zár a láb. És 1, 2, a lányok erőteljesen nyögnek, de jó, hogy nincs adunk mikrofon. Ez az. Remélem otthon te is nyögsz. De nem kell félni, nem lesz semmi bajod. Azaz. Jön a kicsi. És 1, 2, 3, 4, 5, 6, utolsó 8, mit érzel, Kata? És 8, 7, és még 3 percünk van ám. 5, 6, 7, 8, figyelj! Megint oldalcsere. Hátul a láb.
és lassan arra emeljük, és 1, 2, olyan magasra, hogy a cipőd ne fordíts ki oldalra, jó? Tovább, és 4, kellemes? Azaz, Kati nem bírja. Megtartjuk lent, ilyen kis magasságban, és piciket, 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 gyerünk, gyerünk lányok, sose adjátok föl, ez az, még 8-at, és 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, csere, már nagyon fáj nekik. Elkészültél? Merre emeljük? Arra. 3, és 1, gyere, 2, 3, hogy vannak a kedves nézők? Mert még 2 perc van hátra. Azaz, bizony, bizony, nagyon kemény ez a világ. Jön a kicsi, és fönt, nem kell túl magasra emelni, hogy a derekat nem bír tartani. Kati, jó nehéz cipő van, de még fokozza a hatást. És 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, jó, megint oda fordulunk. Először a széket szembe. Hogy vagy? Remélem jól. Föltesszük a jobb lábat keresztbe. Csipő elfordul, és ide magadhoz húzod. Délcegen húzd el a vállad hátra. És itt feszül, ugye? Ez az. Nagyon jó. Másik oldal, másik láb. Megfordítod. Elhúzod, és elfordítod. Adekat csavard a derekad. És húzd magad felé a lábad. Elég volt ennyi? Hát úgy érzem, elég. Nagyon jó. Utolsó perchez érkeztünk. Ugye most jön az izotóniás gyakorlat. Megfogod a széket szembe. És a jobb lábad megemelés, megtartod. Gyere, tartod. Gyerünk, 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 gyerünk. Felmegy vérrel. Azaz, behúzod. Ojjaj. Fáj mi? Hátra. Azaz. Felmegy vérrel, és le. Jó, oldal. Tartod, tartod. Behúzod. És hátra. Akkor milyen kemény a farizmod. Kapaszkodj a székbe. Jó. 6, 7. És most a kedvenc nyújtásom a kacsa. Hátra lépünk egy lépést. Előkezdünk a jobb lábbal. És a kacsa lejövünk. Told ki a posidat. Érzed, milyen kellemes. Jól esik? Ez az. Föl a másik oldal. Pár másodpercünk van. Lassan beleülünk. Ez az. Csak így tovább. Zárva a lábunk, ez nagyon fontos. Nyújtva, csípőn a kéz, egyenes a tartás. Minden ütemre felemeljük magunkat. Figyelj, és fönt, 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 fönt. Ez az. Na ez már önmagában 6 percig teljesen elég gyakorlat lenne. Úgy érzem, mert majd, hogy mit mondasz, 2 perc múlva kíváncsi vagyok. És még, gyere, gyere, gyere. Na ez azért jó gyakorlat, mert végre egyszer életemben legalább magasabb lehetek. És még egy kicsi. Gyere, gyere. Utolsó 8-at. És 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, jó. Befelé fordul, de csak kicsit. És mehet. Nagyon nem szabad, mert a téledet megcsorod vele. És még, gyere, gyere. 8, 7, 6, 5, 4, 3, nekem már fáj. És még neki is fáj. És gyere, gyere, gyere. Nyomra esek. 2, kifelé fordul. Tudod, balettáncos. És még. Azaz. Azaz, nagyon jó. Megnézem. Dinamit. És még. Azaz. Nagyon jó. 5, 6, 7. Jó, közepes terpesz. Párhuzamos a láb. A vállszéles. És föl. Ez az. Tudod, így a szög változott, így azért egy picit nem fog annyira fájni, mint az előzőbe. Vagy mégis? Dehogy nem. Utolsó 8-at, gyere! És 8, 7, 6, húzd ki magad, és küzdj emelt fővel. Befelé, de csak egy picit! Egész picit, azaz, hogy a vádlinak dolgoztassuk meg a belső részét, ugye? Még 8-at, gyere, gyere! És 8, 7, míg a végén kijön a viszerem. Azaz. Befelé fordul a sarok. És 1, 2, 3, 4,
Ezt is megnézem. Még 8-at. Na, ezt azért csinálom, nem tudom végigcsinálni. Azaz. És 5, 6, 7. Jó, koncentráljuk. Jobb láb hajlít, bal láb nyújt, és ez a vádig fog emelni. Gyerünk. Fönt. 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 Ez neked persze a bal lábad. És még, gyere. Tedd a súlyod, Kinga, a térdedre, és nyom le. Ne engedd a talajról följönni a sarkat. Tehát végül is a karod és a felső tested ellen küzd a vádli. Érzed, ugye? 6, utolsó 2 kör. Gyere, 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 pumpál még. Gyerünk, gyerünk, gyerünk. Látom, hogy lazsálsz, de újra kezdjük, hogyha abba hagyod. És 8, 7, 6, 5, 4, 3, másik oldal következik, gyere. Háttámaszkodsz, és mehet. Azaz. Hát ott dolgozik a vádli, na meg nő rajta a szőr. És még 8, 7, 6, 5, 4. Ez az, ilyen grimaszok. Szerintem a nézők is ilyen csinálják, és még. Ha ezt a zenét, és 5, 6, van még egy kis időnk? Azt hiszem, igen, és még. Azaz, figyelj, 5, 6, 7, jó, most ez a láb, fölép a székre. Veszel 2 súlyzót, és tartás, és picit emelkedünk föl, 3, mehet, és fönt. Azaz. Az egyik, hogy az enyes a tartásod, nem hajolsz rá, és fönt, gyerünk lányok, folytassátok! Gyerünk, magasabbra egy kicsit, és 5, 6, 7, megtartjuk fönt, és fönt, lent, fönt, csere, másik, mehet, és pici, azaz, másfél percet már kibír szerintem. Ha erős a vádlid, akkor vegyél föl 2 10 kilós nejlonszatyrot, és úgy lehet folytatni. Gyerünk! Benne egy egész hétvégi diétás bevásárlás anyagával. Azaz. Ajaj! Te is ezt érzed? Azaz. És 5, 6, 7, piciket fönt, és fönt, le. Fönt, még 2, fönt, le. Fönt, jó, lábcsere. Súlyzok föl a székre, állunk a bal lábunkon, támasz elő, és fönt, egész lábújhegyre, utolsó perc, gyerünk! Koncentráljuk a vádlira ismét. Ez Kinga gyakorlata. Most mondta, folytasd 1 perccel. Ez az. Lábat váltunk, Kinga. 5, 6, 7, és fönt. Azaz. Gyerünk. Még. Azaz. 8-at még. 8, 7. Ez is a számolom, csak érzem. És 5, 6, 7. Jó hírem van. Széket oda folytjuk. Bal láb hátul, és letul a sarok. Ez a legfontosabb a nyújtás. Jól esik, ugye? Azaz. Tartod. Hú, csere másik. És ott van. Nyújtsd ki a hátad szépen. Hát nem semmi érzés az, ugye? Hősök vagytok! Gyere, fölállunk! Hú! És még nincs vége. Ha otthon ülsz a talajon, tedd be a lábad a bútor alá, hogy ne dőljél hátra. Persze, milyen súlyzóval pótoltuk. Nagyon fontos, ha duci vagy kövér, ez gyakorlat nagyon jó, mert nem kell a földön hemperegned. Húzd ki magad, de lefunk alsó része fog hátra menni, és nem a felső. Felkészültél? Görbe hát, és hátra, és le. Ez az. Gyerek, Kinga, nézzük egymást, hogy lássuk, mit csinálunk. És még. Kinga, told ki a gyereked alsó részét. Azaz. És még 5, 6, minél görbébb háttal, annál jobb. Nem emelkedik el a talajról, a lábfej. És még. Azaz. 5, 6, 7, már most érzem. Nyit a kar oldalra, és nyit. Azaz. Ez a mozdulat, ez jó a rap zenére is, nem? És még. Hú, a Judikó, nekem ilyen hasizmom lenne. És még. 5, 6, minden ritmussal zárjuk elő a kezünket. És zár. Görbe a hár.
Drága Kingám, jobban görbítsd a hátad, hogy nehogy a gerinced megfáduljon. És még 5, 6, 7, megint csak simán, fönn a kéz, fönt, préseled, ez az. És most elfordítjuk oldalra, föltessük és kicsit oldalra erősítünk. Itt érzed ezen a szakaszon. A jobb vállad előrébb van, mint a bal. Azaz. És még. Ez az. És még Kinga reagálta, hogy másodok bal és jobb helyett. De ezt csak azért mondom, hogy ti jól csináljátok. És még. Azaz. Itt érzem. 5, 6, 7 lent maradunk, és fölfordítunk. Hangsúlyozom, nem fölfordulunk, hanem csak fölfordulunk. Ez az. És még. Gyere. Picike. Aztán otthon már emelgetjük a bútorokat a lábunkkal. Na még 8-at, jó? Hogy szoksz? 8, 7, 6, 5, 4, 3. Induló pozíció, hátra, és le. Azaz, nagyon kellemes, jó vagy? 5, 6, 7, nyitjuk a kezünket, nyitjuk, és hopp. Azaz. Ez a hasonló gyakorlat mehet a tánc szakkörbe is. Zárjuk a kezet, és 8, 7, 6, 5, 4, 3, oké, kéz fönn marad, és még 3 percet kell kibírnotok hasizmot. Azaz. Figyeljetek, arra fogjuk lefordítani, 3, és csak le, ez az, érez, és itt érzem, 6, látjátok milyen kövér vagyok? Még rám férnek is edző. Ez az, nagyon jó. Kinga, hogy bírod? 3, fordítjuk föl, és fordul, fönt, és ugye lemegyebb van kicsit a felsőtestünk, és érezzük a hasunkat, görbe álltunk, nem egyenes háttal ez nem megy, csak görbén, és 5, 6, induló pozíció, és hátra, ez az. Jön a kedvenc szakaszom, a tér, figyelj, megemeled, oda húzod magadhoz közel, és azonos vállal fölült a térdethez. A lábszinta mozdulatlan, és még a más láb az hiszem be van akasztva, ugye? És még nyugodtan tedd fel egy bútorra, és 5, 6, 7, belső könyökérintéssel, 1, 2, 3, na ez nekem nagyon fáj, 5, 6, 7, letesszük, induló pozíció, szóval most fölhúzzuk, azaz, és föl. Az irányunk fordult, más a hatás. Úgy érzem, legbelül a belső érzében, hogy már csak 2 perc van. Jó, ide Zildi? 5, 6, jön a másik láb, kiveszünk a bútor alól, és fönt, azonos vállal érintjük. Van még 8, Kinga? Még 8, ugye? De van, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, belülről, 2x8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, még 8, gyere! És 8, 7, 1 perc van hátra, gyerünk! 5, 6, 7, és simán föl! Azaz, 2, 3, 4, és most jön a bónusz utolsó perc. Hajant fekszünk, leveszünk ezeket a dolgokat, föl alá nyújtva kézlen, segítesz a csípőnek, és lassan, és le, lassan, és le, lassan. Persze tedd le a fejed, és fönt. Ez az utolsó 8-at, hogy kibírt. 8, gyerünk! 7, már csak 6, 5, alig, 4, 3, ez az, 2, utolsó, és lassan leengeded a lábad. Megfordulunk a hasunkra. Oké. Könnyök a talajon, és mint hogyha fölhúzod magad a talajra, húzod magad felé a könyöködet, és veszel nagy levegőt, ne homoríts hátra nagyon, oda húzod magad előre. Ez az. Remélem érzed. Helyezkedjünk el a talajon, egy kényelmes pozícióban, egy lábunkat fölhúzzuk, a másik pedig hajlítva itt kint. Össze fog érni a térdünk. Figyelj, 3, és 1, 2, 3, szép lassan, 4, ez az, 5, 6, nagyon jó, 7, ugye milyen jó?
és kicsiket félúton, és fönt, fönt. Arra figyelj, hogy nem magad felé húz, hanem föl. Ez az. Érezd az irányt. Ez hányszor 8 volt, Katica? Sok egy. Gyerünk. Ildikói grimasszal jutalmazott. És még. Ez az. 5, 6, még 2x8-at, jó? Mert 4x8 lesz mindegyikből. 1, 2, 3, 4, 5, 6, utolsó 8 a ráadás. Ez az még kemény 5 perc. Gyerünk. Ez az. És 5, 6, itt a kezed magad mellett, és behúzod érre lassan. 1, és nyújtod. 2, talaj fölött. 3, 4, ez az. Hát igen, ez nem Amerika. Énekli a szám. A szám. Ez az. És kicsiket kézérintés térdel fönt. 2, 3, nekem már itt belül csavarja. 5, neked nem? Nézd, a Katicám, a kezed érintsd meg, ahogy én. A kezed érintsd meg, azaz. 5, 6, Ildikó, te is érintsd meg. Ide csap rá. Még. Hát, nyújj közelebb. 5, 6, 7. Jó, nyújtod. Fönt. Egész függőlegesig, jó? Fönt. Ez az. Még 4-et. És 4. Nagyon jó. 3. Ez az. 2. 4x8 kicsi. És fönt. Mit érzel? Gyerünk. Hát igen, elég nagy hóhér vagyok. 5, 6, még mennyi van? 2x8, 1, 2, 3, nagyon fáj. 5, 6, utolsó 8, gyerünk! 8, 7, Ildi, hogy vagy? Fáj neki, 4, 3, figyelj lassan, felemeled. Fent, le, fent. Még 2-t, jó? Utolsó. Ez a vérrel történő telepumpálás. Ez az. És leteszed ide, lenyújtod, letolod. 3 kemény percünk van. Másik oldal. És zár. 3. Ez az. 4. És 5. Gyerünk. 6. 7. Jön a kicsi. És 1, 2, 3, 4. Az érdekes, hogy ekkor a gyakorlat közben még az embernek a hasa is feszül, ugye? Már akinek van hasa, ami feszüljön. Gyerünk, még 2x8-at. És 1, 2, Kalati, közel a kezünk, tudod? 5, 6, 7, megérünk, össze rövid a keze, és 1, 2, 3, 4, aztán 5, gyerünk, 6, nem sok van már, 7, 8, kicsiket, és fönt, 2, 3, még 2 kemény perc, 5, 6, 7, adj neki, gyerünk, és 2, 3, hányszor 8 még? 2 azt mondja Kati, gyerünk, és 1, 2, kibírod? Akkor ti is kibírjátok. Utolsó 8-at, és 8, 7, 6, nyújtva emeljük, tudod? 3, 2, 1, és 1, gyere, 2. Érzem, hogy szinte lerobban a csontról az izom. És 4, 3, minden kis felesleget el kell, hogy pusztítsunk. Piciket, fönn, és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, még 3, és gyerünk, és 1, 2, na mi van lányok? Nincs lassan, kis nehezék nem kell? Még 2x8-at, és 1, 2, gyerünk, már csak 1 perc van hátra. Ildi, van még 8, és 8, 7, 6, 5, 4, 3, átemeljük, és fönt, lent, azaz 1, és fönt, lent, még 2, és fönt, lent, utolsó,
és jó hírem van, nyújtunk, és le. Ez az, fölhúzod, told le. Ajajajajaj. Hát, úgy érzem, hogy nem úsztuk meg izomláz nélkül. Zárjuk a talpunkat, úgy a pillangó ülés, és gondolat segítségével told le a két térdet a talajhoz. Ez az. Jó, fogd meg a bokádat, és kicsit letolod. Lefekszünk a talajra, erre a lírai számra, a lábunkat előre kinyújtjuk, másik derékszögben és visszahúzod, ami a lazaságod engedi. Figyelj, csípőt megtartod, a kis mancsot a csípődön, Katikám, és lassan emeljük a lábat, 8-szor fölfelé, és 1, ez az, 2, 3, látom Kingától életveszélyben vagyok, és 4, aztán 3, 2, piciket félúton fönn, és 1, 2, 3, 4, és Kati, ne félj, nem 4-szer, csak 2x8 lesz, jó? Örültök mi? 1, 2, 3, 4, itt a mancsod, nézd meg! És ide húzod a térded lassan, és 1, azaz, 2. Az is csinálom így, térdhúzással, mert nem elég a kis mancsom, akkor mindenki szaloghúzást csinálna, és így van lógni. De ezt nem engedhetjük meg, ugye? Figyelj! Kicsik jönnek megint, és ide bele a kézbe, 2, 3, 4, 5, Katinak nagyon furcsa alkata van, még 8-at, és 8, 7, na nem úgy értem, 4, 3, 2, itt a láb, és fönt, 2, lefelé fordulok a lábujjak, megcsavarjuk, tartsák a csípőt, és 4, aztán 3, már csak 2, 2x8 pici, és 1, 2, 3, 4, jó vagy? 6, 7, és 8, 7, 6, mi jön? De a mancsba a térd. 3, térd, és 1, 2 talaj fölött. 3, érzed? 4, 3, és te otthon mit érzel? Remélem csak jókat, kicsiket itt föl. 1, 2, 3, na most húzhatod magad felé. Ez az. Nagyon jó! Utolsó 8-at, gyerünk! És 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, fölülünk, félig, talán oldalt, és fönt picike. Gyerünk, Kata, gyerünk! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Érzed? 8, érzi. Csak 2x8, jó? És 5, 6, és a vége, figyelj! Rúgunk hátra, és rúg, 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 berúg. 5, 6, 7, a tér is mozogjon. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ez a láb ide előre keresztbe jön. Átnyúlunk rajta, és megnyújtod. Jól esik, ugye? És már is jön a másik oldal. Alul hajlít, előnyújt. Figyelj, elkészülni. 3, és mehetsz. 1, és 2, gyerünk. 3, 4, és Kinga, ha ilyen szépen nézel, el fogom rontani a tornát. És figyelj, kicsiket, gyere, gyere, és 1, nagyon remélem a nézők is ilyen szépen néznek rám, mert ha kimegy az utcára, akkor végem. 6, mennyi van még? Még 8-at, ráadásul 8, 7, nem baj, ráadás, sose jár. Mi jön? Térd lassan. 3, és 1, és ki. 2, és meg Kinga, itt lakom a mancsomba, látod? És 4, aha, ez a számláló. 2, 2x8 kicsi, és 1, 2, 4, a másik fel is készít, jó? Utolsó 8-at, és 8, 7, 6, 5, 4, 3, oldalt, emel, és 1, csípőre fordul. 2, 3, nem kell túl magasra, inkább told előre a fenekedet. 4, ez az. 3,
Látom más táv reppel. És kisikert 2x8. És 1, 2, 3, 4, 5. Érzel valamit, Kinga? Vagy te edzett vagy? És aki fáradt, nyugodtan pihenjen közben, jó? Na mi jön? A mancsba, ugye? És 1, aztán 2, gyerünk, 3, perceink vannak már csak hátra, és 4, 3, mit a csillag így a szemed? 2, tényleg a kicsik, és 1 perc, 1, 2, 3, 4, 5, nézzék, Kinga még fettébe is táncol, és 8, 7, 6, 5, 4, Kati, most a kedvenced, fölülünk, fönt, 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 aha, itt bent, ha rágnál szú, ugye? És 8, 7, 6, 5, 4, 3, hátatolod, és 1, 2, 3, 4, 5, 6, utolsó 8-at, gyere, gyere, gyere! Látom az arcodon, hogy már csak 4 ismétlés van hátra, és 4, 3, és jön a nyújtás, előkezdve. Átteszed, átnyúlunk. Azaz. Jól esik? Ez az. Hát igen, el kell tudni lazulni. Ez a legfontosabb, ellazulni. Hát kényelmesen ülünk a talajon, reméljük egy jó meleg szobában. Egyik lábunkat kinyújtjuk, jó? Másikat hozzázárjuk. Egyenes a hátad, amennyire lehet, és próbáljuk meg elérni a lábujjunkat. Megvan? Jó, húzzuk hátra. Picit. Most gondoljunk arra legbelül, hogy a vádli nyúlik. Ez az. Hát igen. Néhány szót mondanom kell, de minden szó szinte kár, mert olyan szép az ember, csak erre koncentrálj. Jó, lassan engeded, lefeszed a lábfejet, egy picit elődölünk. Nem kell ráfeküdni, csak ha valaki mondjuk balettáncos, és tartod. Arra figyelj, hogy a hátad egyenes legyen, ez nagyon fontos. És nagyon lazán, nagyon lassan följössz. Ez az. Nagyon szép. Felvegyük a lábat, behúzzuk hátra oldalra, és kicsit visszük hátra. Nem kell megerőltetni, ezen a részen kicsit jól essen a nyújtás, és még a legfontosabb, legalapfokú bizonyokat mozgatjuk meg. És vissza. Jó, cseréljünk lábot. Másik támasz be. Visszafeszítjük, eljük a lábujjakat, és megtartjuk. Gondolom nagyon-nagyon szépre. Például gondoljuk az első szerelemre. 5 éve volt, 10 éve, vagy 30 éve, ez oly mindegy. Aki ezt még tornázta az első szerelemre, bátran gondolhat. Lefeszítjük, és dőlünk előre. Tartom még egy picit. És lassan föl. Behúzzuk oldalra, és egy kicsit hátra, jó? Óvatosan, nehogy túlhúzd. Hiszen izmunk már nem forró. És lehet, hogy nem is fiatal. De hát nem csak a 20 évesek él a világ, ugye Katika? Azt mondja, dehogy nem. És vissza. Jó. Most nem fogunk hangos pálgába menni. De rámegyünk a gerincünkre. Átfosd a lábad, lehúzod a pocit, egyenes a hát, nagyon jól esik. Emeld a fejed, és görbe. Ez az. Egész megemeljük a popsit, és megint fölhúzod. Ez nagyon jól esett. Jó. Törökülés. Leír a könyök, dőlünk oldal. Fönn a kéz. Érzed az oldalunkat, ugye nagyon szépen. És még másik oldal. Leír a könyök. Tartod. Reggel is milyen jó az ébredés után. Följössz. Azaz. Egy kör a mellkassal előre. És szinte roppan a hát középen. Vissza a másik oldalra.
Azaz. Jaj, de jól esik. Még egyet. Tudod, Kati, ugye a diszkóban szoktad? Azaz. És egy utolsó. Jó, görbe, hát, elő a kéz. Megnyújtózó. És elő a fej. Az átsúcsok rajta vannak a mellkason. Oldalt a fej. Az ellenkező válletóval. Lassan átgördül a fej másik oldalra. A fejed hátra sose hajtsd. És lassan följössz. Egy nagy levegő. Beszívod. Előkulcsol. És kifúj. Gördbe hát. Még egy ilyen. Katika elalud. Olyan jó esett neki a nyújtás, és még egyszer. És egy sima nagy levegő, de ezt benne hagyjuk. És lassan kifúj. Ez az. Egy picit fújj be azt nem, mert Katikám most halhat. Ildi, csatlakozhat. Lassan búcsúzik a zene. Kicsit vadnyugati hangulata van. És az utolsó ütés. Hát remélem, hogy nagyon elazultál. Minden porcikád fáj, vagy minden porcikád laza. Ez teljesen mindegy. Egy a lényeg, hogy érezd legbelül, hogy megtettél mindent önmagadért. Na ez nagyon fontos. Ezzel búcsúzunk tőletek. Sziasztok!